fiatal tehát a jövő, úgymond, mi vagyunk a jövő. Annyira fontos szerepünk nincs, mi szerintem pont az a réteg vagyunk, akik most így lébecolnak. Saját magukért élnek, buliznak össze-vissza. Semmi értelmes dolgot nem csinálnak igazából. Nem az a legfontosabb, hogy legyen valaki, aki megmondja, hogy mit, hogyan, mert hogyha mindenki megy a saját feje után, akkor abból mindig egy nagy katyvasz lesz. Addinak volt egy ilyen, hogy a nemzetnek rosszat kell kapni ahhoz, hogy ő jobb legyen. Szóval az embereknek valahol szüksége van a rossz politikára, hogy lássák, hogy jobbat is tudjanak. Ez a tojásos sztori, hogyha a tojást a kőhöz, vagy a kőt a tojáshoz, mindig a tojást törik, és ezt már nem egy tanártól hallottuk, szóval inkább nyugodtan maradunk. Van egy ismerősöm, aki nagyon hungorista, szóval meg úgy tetszett az elgondolásuk, hogy ezt így kell csinálni. Ezen lehet, hogy ilyen radikálisabbak lennénk, mint ahogy az egyik ismerősöm is aztán falhoz állítana ott is mindenkit, aztán tisztességre nevelni őket, akkor lehet, hogy az jó lenne. Politikai műhely szerintem. Közéleti kérdésekről beszélgetünk, különböző játékos formákon keresztül. Olyan emberekkel vagyok, és olyan emberekkel gondolkozunk különböző kérdésekről, akikkel nem feltétlenül egyezik a véleményem, de mindenféleképpen érdekes szempontból közelítik meg a problémákat. Tudatosságra nevel, hogy közösségként is gondolkozzunk, ne csak egyetként. Az én kapcsolatom a Dökkel az, hogy most harmadik éve vagyok Dökösre az iskolánkban, és második éve vagyok én az egyik elnökünk is. Én is Dökös vagyok, és az iskolánkban hogy mindenki hülyének nézett Dökösöket, de még a tanárok is. Tehát bármilyen kérdést előtt felterjesztünk a tanároknak, hogy tök mindegy, hogy miről szól, meg hogy mennyire segíteni az iskolának a működését, így amit a Dök mond, jó, biztos lesz arra, tehát tök mindegy is, hogy például ilyen csengetésrend, de ezzel kapcsolatban is, és hogy ezeket hogy lehet kivédeni, hogy még ezzel kapcsolatban sem akarnak a tanárok velünk együttműködni, és hogy erre mi a megoldás? Hát, mi erre próbáltuk azt keresni, hogy ne az legyen, hogy mondjuk csak a Dökösök, mert mint mondom, ott kevés ember van alapvetően az iskola diákságában általában, és mi erre csináltunk egy internetes kérdőívet, amit a diákok egyharmada kitöltött, szóval kb. Reprezentatívnak is vettük, és ha egy ilyen eredménnyel oda mentünk az igazgatónőhöz, hogy hát de nézze már meg, hogy 300 ember ezt akarja az iskolában, akkor az már elég furcsa, arra azt mondja akármelyik tanár, hogy hát de nem. Pont csütörtökön fogadta el a Városháza azt az intézkedést, hogy konkrétan kiürítik a város közterületeit, hogy ne tartózkodhatnak hajléktalan emberek és a közterületeken. Hogy konkrétan kriminalizálták azt, hogyha valaki az utcán éli az életet. Hogyan leírtad ezeket a szálokat, viszont ezek alapjáraton azért nem épültek, de hogy azért szervezték ezeket, hogy ne az utcán legyenek, nem? Ez nem egy hosszú távú lakhatási vagy egy életforma, tehát ez semmiképp nem működőképes. Tehát ez nem megoldás. Ez egy ilyen gyors kezelés, vagy nem tudom, hogy fogalmazok, tehát hogy ez egy ilyen valami, de hogy ez nem egy hosszú távú megoldás, hogy akkor éljenek szállón a hajléktalanok. Hogy egy picit úgy tűnt az elején, amikor az állami rendszert írtad, akkor ilyen nagyon fekete-fehérnek tűnt nekem ez a leírás, és csak tudom, hogy nagyon szűk az idő, de hogy vigyázni kell nagyon ilyenkor, hogy mit írsz pontosan ki. Én Iregszemcsén lakom, ez egy nagyon kicsi falu, kb. 3000 élünk ott, romák nem romák. 2 interjút apukámmal készítettem. Szerinted Iregszemcsén milyen a romák átlagos munkaviszonya? A többi településhez képest jónak mondható. Cigányság körülbelül 80%-on dolgozik. Vagy a polgármesteri hivatalnál, vagy állandó munkahelyen rendelkezik. Te? Én például én is. Én állandó munkahelyen rendelkezem, egy munkahelyen dolgozom már 25 éve. Égbérén. Munkalehetőség, ha valaki akar menni, tehát sok múlik, milyenek a cigányok.
Aki akar dolgozni, az elmegy dolgozni. Mi teknővályok mások vagyunk. Mi inkább dolgozunk, a lováriak, másfajta cigányok meg azt mondják, hogy inkább szeretnek a semmiből megélni. És ez szerinted nem egyfajta rasszizmus, hogy azt mondod, hogy a lováriak nem szeretnek? Cigányon belül lehet, Az a baj, hogy ha van egy munkalehetőség, ha én elmegyek, akkor nem azt mondták, hogy már be van töltve, mert én cigány vagyok, mert barna a bőröm, de ha egy fehér bőrű megy oda dolgozni, akkor mindjárt van munkalehetőség. Lehet, hogy az rosszabbul dolgozik, mint én, de akkor is fehér a bőre. Apukádnak hallottuk, hogy mi a vélemény erről, de hogy te mit gondolsz erről, és mit a tapasztalataid ezzel kapcsolatban? És Hát nekem más, mert én ugye rá mindenki azt hiszi, hogy ázsiai vagyok. Szóval a nővérem mindig azt mondja, hogy téged elcseréltünk, úgyhogy engem ez nem érint annyira, mert nem látják rajtam, hogy roma vagyok. De hogyha mondom, akkor meg jé, és teljesen másképp. Szóval van egy jobbikus ismerősöm, aki mondja, hogy képzeld, én nem szeretem a cigányokat, de téged bírlak. Konkrétan az én környékemen nem, de egy 60 kilométerrel arrébb megyek és megszólalok az utcán, akkor elkezdnek ordibálni, hogy buta magyarok. És ez ellen a támadások, meg ilyen fellépések ellen, tehát ezt a kormány, meg az ottani politika ezt így engedi? Hogy igen, nem lép fel ellene semmit? Átkusolják az ilyen ügyeket úgy, hogy ne is tudjanak róla a többiek. Évente 2-3-szor megyek Szlovákiába játszani, mint magyar, és óriási tisztelet van mindenhol, tehát megyünk Nyitrába, Prievidzában, nem azért, mert annyira jó csapat, de ilyenről szó se volt, hogy most nekem jöjjön valaki, mert magyar vagyok. Te odamész Magyarországról, akkor téged úgy kezelnek, mint egy turistát, de mi, akik ott lakunk, teljes elnyomásban, teljesen másképp állnak ott hozzánk. Nálunk Erdélyben, de nem tudom, Ati és Ági, szóljatok vele, hogyha rosszul mondom, vagy rosszul látom. Amúgy nekem teljesen megvan az a lehetőség, hogy magyarul tanuljak. Oké, hogy nekem kötelező a román érettségi, de senki nem hal még bele abba, hogy más nyelvet is megtanuljak. Igazából nekem a lényeg az, hogy magyarul tanulhatok, magyar iskolába járhatok, és magyarul kérhetem a kenyeret. Az, hogy magyar vagyok, nekem nem olyan fontos az identitásomban, inkább az, hogy európai, vagy nem tudom. Csak én kicsit paradoxonnak éreztem azt, hogy azt mondtad, hogy szerinted nem veszik el ez a magyarság, és mégis azt mondtad, hogy hát te nem érzed magadat magyarnak, inkább európainak. Az, hogy mondjuk az identitásomnak nem része az, hogy magyar vagyok, nem vagy része, de hogy nem az a legfontosabb, az nem jelenti azt, hogy elvesztettem az ismeretét ezeknek az értékeknek, vagy az, hogy nem látom magam körül őket, vagy nem akarom megismerni. Mi így elmegyünk egy állásinterjúra, és hát nem. Azt mondják, köszönjük szépen, de viszontlátásra. Ugye, ahogy mondták, hogy ugye cigányok, őket nagyon lenézik, sokan pedig rengetegen vannak, akik nem rossz indulatúak, tehát hogy tök normálisak, és szerintem ezt is figyelembe kéne, mert először meg kéne ismerni az embereket, de ezeket nagyon sokan nem teszik. Hogy nagyon sok embert, ha megkérdezünk, nem azt csinálják, amit szeretnének. Csak azt is meg kéne tőlük kérdezni, hogy ők ezt 1000%-kal csinálták-e, mert ha nem áldoztak érte, annyit, mint például egy abban a szakmában dolgozó, aki bekerült nagyon sok munkával, meg lemondással, akkor szerintem bele kell törődnie, mert... Szerintem nagyon nagy szerepe van itt annak, hogy a szerencse az, hogy pártol egy ember életére. És dolgozhat akármilyen keményen egy nyomortelepen, tehát nem fog kitörni. Most indultunk el, iszonyat korán keltünk. Én nem tudtam mit kezdeni azzal az üzenettel, mármint hogyha nem tudtam volna, hogy mivel kapcsolatos az akciótok, lehet én vagyok hülyed, így elolvastam volna, teljesen másképp értelmeztem volna, de teljesen.
hát nem tudom, én nemzeti kérdésként értelmeztem volna, nem hajléktalanként. Tehát ott van a hősök terén, érted? Ott van érted? Ott van az ősünkre, oda fel van téve nagyba. Ez tényleg igazából a Facebookra lett számva, hogyha lehet így mondani, és ott viszont már meg lehet magyarázni, hogy miért az. Igen, de szerintem, hogyha én ránézek egy plakátra, és azonnal értem, hogy miről szól, akkor az szerintem kétszer olyan hatásos, mint hogyha utána kell olvasnom, hogy akkor hogyan is magyarázzák meg ezt a dolgot. Ez egy általunk játszott osztálynak a tábora, ugye ez egy fiktív történet. Szia Domi! Szia! Mi van Domi? Milyen a buli? Nem szeretem! Jó a tábor? Jó! Ugye, hogy jó szórakozás, Domi? Szuper! Tényleg, ízleni fog. Domi, szívj egy slokot! Gyere már! Csak szívj egyet! Kállj fel, azt mondta! Domi! Osd ki rajta, Alex! Osd ki, meg egy az egy! Hülye! Buzi, bazd meg! Kurva anyád, kállj fel onnan! Azt mondtam, kállj fel! Jézus! Behugyozott már! Kállj fel, te hülye fasz! Bazd meg! Úgy nézd, nem Balázs, harap meg! Kurva jó! Ebből milyen felvétel lesz? Szerencsétlen idióta! Fondi! Veszélybe! Tiszta úgy a fejem! Nem tetszik! Tiszta úgy a fejem! Hallgassuk meg azt, hogy másnap reggel, még az osztálykirándulás keretén belül mit mondott a tanár a diákoknak. Én azt javaslom, hogy a tanulásra koncentráljunk, és nagyon rossz lenne, hogyha itt mindenféle osztálytársaknak különböző iskolák után kellene az érettségi évében nézni. Szerintem a legjobb megoldás most, hogyha az, ami tegnap este történt, az közöttünk marad. Remélem megértettük egymást. A diákok beleegyeztek abba, hogy hallgassanak. A mi kérdésünk viszont az lenne, hogy a tanárnak milyen indokok állhattak a hátterében, amiért ő hallgatást javasolt az osztálynak. És ő volt az egyedüli felügyelő tanár, ilyen osztálykiránduláson, akkor a nem tudom hány 20 gyereknek az egyedüli felelőse, vagy az értük egyedüli felelős személy volt. Az akár egy komolyabb fizikai bántalmazás is lehet, és nem is beszéltem. Tehát az eddigi indokok tulajdonképpen arról szólnak, hogyha mindenkit jól értek, aki megszólalt, hogy a tanár a saját bőrét próbálja menteni. Hát benne lehet a pakliban, hogy jó az osztályközösség és a tanárral a viszony, és mivel szereti a diákjait 3 év után, el is mondta, hogy nem akarja, hogy az utolsó évre bármelyiküket kirúgja. Az is lehetett, ha rosszul is csinálta a tanár, hogy meg akarja védeni Domit, mint ember, mint gyerek. És ha bár ez lehet, hogy rossz volt, hogy inkább ne is beszéljünk arról, ami történt, de felejtsük el, hogy kifejezetten nem biztos, hogy ez egy jó osztályközösséget kíván, de hogy Domit védje. Tehát a trauma feldolgozásában ez mondjuk egy... Hogy inkább nem is beszéljünk róla, és felejtsük is el. Szóval, ha jól értem, akkor eddig többféle fölmerült, az egyik az, hogy a tanár saját magát menti, fölmerült az, hogy Domit védi, de ezt van, aki kizártnak tartja, fölmerült az, hogy a közösséget védi. Nem csak magát védi ezzel, hanem az egész iskolát, mert hogyha ez kiderül, akkor nyilván ez valamilyen szinten minősíti az iskolát is. Például, ha erről készül egy videó, és az felkerül a YouTube-ra, hogy mit tettünk, hogy valaki ezt ne adj Isten feltölti, akkor igazából szerintem ez nagyobb ügy, mint az, hogy csak ő magáért. Nagyon-nagyon érdekes volt ez a beszélgetés, nagyon sok okot és indokot hallhattunk a tanár szempontjából. Most viszont következik egy játék, ami a diákok szempontjából fogja vizsgálni a hallgatást. Nem tök jó lenne, ha így működnének az iskolák mondjuk, vagy lenne legalább ilyen nap, vagy ilyen részek. Megtanulni azt, hogy mikor kell csöndben maradnom, vagy mikor kell kihúznom valakiből azt, amit ő mond, és mondjuk nem az én véleményemet, mindenféleképpen nyomni előre. Igen, hogy... nagyon sokan vagyunk sok helyről, sokfélék, és nekem tényleg ez nagyon más a megszokott közegemtől, vagy ha csak az osztályomat nézem. Egyébként nem találkozok mondjuk keresztény suliba járókkal, egyébként nem találkozok székelyekkel. Egyébként. Itt tényleg hasznosan szeretném tölteni az időmet, vagy valami,
akkor nekem utána kell járnom ezeknek, meg akár tehát nem csak itt, hanem otthon is. Rengeteg nézőpontot megismerni, mert eddig szerintem közöm sem volt az ilyesmihez. Egyáltalán is rádöbbentett, hogy kellene, mert hogy ez nem egy ilyen kis elit szórakozás. Igazából szerintem jelenleg az oktatásban nem is szeretnék, hogy erről gondolkozzanak ilyenkorban a gyerekek. Mert hogy erre nincsen semmi keret. Igazából azóta érzékelem ezt, hogy sokkal többet olvasok mondjuk ilyen internetes újságokat, vagy sokkal jobban érdekelnek az ilyen jellegű hírek. Sok olyan dologgal szembesültem, ami olyan dolog volt, hogy igen, hatással van rám, akár közvetett módon, de tényleg engem is érintenek azok a dolgok, amik történnek körülöttem. And it's got you falling. Suitcase on the bedroom floor. One-way ticket in an empty drawer. Come send me out.